Sziasztok! Lali vagyok, 21 éves egyetemista. Szia, Lali! Nehéz beismerni, de azt hiszem, tuningfüggő vagyok. Lali, kérlek, hozd meg velünk a történeted. Körülbelül fél éve kezdődött az egész. Szóval nincs egy kis akkor? Figyelj, Lali, menjünk este a kolászos buliba? Milyen buliba? Lali, ezt nem hiszem, hát semmiről nem tudsz. Ez így nem mehet tovább. Hát, ez az én történetem. De ha belegondolok, egy cseppet se bántam meg.